Számomra a gombákat mindig egy picit egy misztikumos világ övezi, hiszen se nem növények, se nem állatok, mégis nagyon keveset tudunk róluk, legalábbis én, úgyhogy ma erről fogunk beszélgetni. Gyöngyi, az köztudott tény, hogy tulajdonképpen a gombák különleges élőlények, de mesélni nekem egy pár szót a pecsétviasz gombáról. Maga a gomba vadon termőgomba volt, és senki nem járt utána, hogy ebből mit lehet készíteni, milyen hatóanyagai vannak, de azt már tudták, hogy aki ezt fogyasztotta, annak sokkal jobb volt a közérzete, bizonyos betegségeket leküzdött. Tehát tulajdonképpen észrevették, hogy valami hatása van. A gombát jóval később, tehát ez 5000 éves múltra tekint vissza, és jóval később a 2000-es évek elejétől kezdték inkább kutatni. Sajnos a kutatások eredményei egyébként inkább keleti eredetűek, és így a nyugati orvoslásban csak mai naptól, mondhatjuk talán azt is, hogy holnaptól fogják majd alkalmazni. Tudná nekünk néhány dolgot mondani, hogy mire is jó valójában ez a gomba, vagy mire lehet számunkra előnyös? Természetesen ennek a gombának a hatóanyagairól nagyon sok szó esik mindenféle kutatási anyagban, és ezek a poliszaharidok, a triterpének, ami a legfontosabb, és ezek azt tartalmazzák, ami az emberi szervezetnek a legnagyobb szüksége van rá a működése alatt. Hogyha a szervezet működésébe viszont nem szólnak bele, de segítik annak a helyreállítását, vagy annak mondjuk az immunrendszernek az erősítését, akkor már is nyertünk van. De a Ganoderma gomba nem csak ennyit tud, sokkal többet ennél, ugyanis a sejtszinten meg tudja javítani az eltéréseket, a módosulásokat, és hogyha azt mondják rá, hogy csodagomba, ez így is van, hiszen a szervezetünk az mind sejtekből áll, abból épül fel, tehát minden egyes sejtet vissza tud állítani, legyen az egy hajszál, legyen az egy szív, koszorúér, bármelyik, tehát sejtszinten ható gombáról van szó. Ez nagyon érdekes, amit mondtál, de milyen formában fogyasztva jönnek ki ezek a jótékony tulajdonságai? Ez a gomba igazából taplógomba, és így fogyasztásra nem alkalmas, ezért ki kell vonni belőle a bioaktív anyagokat, és akkor már eljut a szervezetünkbe a jótékony hatása. Ezeket kávéba, teába vegyítik, 70-30%-a az embereknek így fogyasztja. Elképesztő tulajdonságaik vannak a gombáknak, de ha neked egyet kellene ebből kiemelned, melyik lenne az? Ha ki kellene emelnem ennek a gombának a leghasznosabb részét, akkor az antioxidánsokat emelném ki, mert az antioxidánsok közül a nemzetközi egységben mért része 23 000 nemzetközi egység a gombának, és hozzá legközelebb a Ginseng áll 5000 nemzetközi egységgel. Ezt egy Gyógygombák nevű könyvbe le is írta 2 magyar orvos, utána lehet nézni a pecsétviasz gombának a jótékony tulajdonságainak.